Mai vendégem Opitz Barbie. Szia, Barbie! Sziasztok! Elsősorban is azt szeretném megkérdezni, ugye hát van neked egy védjegyed, ugye a hajad. Mesélj nekem róla, mert hallottam valahol, hogy sose engedett, hogy hozzányúljanak. Ez így van, mindig a saját magam fodrásza voltam, illetve anyukám is ki szokta venni a részét a fodrászkodásból, például ő szokta kifésülni a hajamat. De neki van egy olyan fésülési technikája, hogy egyrészt alig jön ki hajam, és tök gyorsan kifésüli a hajamat, de hogyha én fésülöm magamnak, akkor az vagy háromszor annyi idő, és háromszor annyi hajam jön ki. A zenei világban mely műfajok állnak legközelebb hozzád, és esetleg lesz-e valamilyen változtatás? Hát azt kell tudni rólam, hogy én rengeteg műfajt szeretek, rengeteg műfajt hallgatok, és szeretnék is kipróbálni új stílusokat. Például nagyon szeretem a reggit, a reggi beatet, úgyhogy most ezekben a műfajokban is bele fogok kóstolni, illetve imádom a hip-hopot. Nemrég megjelent a legújabb dalod. Erről egy kicsit mesélj nekem, kérlek. Ki írta, hogyan készült, mik voltak az előkészületek? A zenei producer és a szövegíró, tehát az egész dalt a Burai Krisztián írta, mint sok más dalomat is. És nagyon büszke vagyok erre a dalra is. Úgy gondolom, hogy eddig ez a legmélyebb mondani valójú dalom eddig. Általában mindig a szerelemről szoktam énekelni, viszont most egy sokkal mélyebb, sokkal komolyabb témát érintettünk. Pontosabban azt, hogy a legmélyebb pontról el lehet jutni bármeddig. Tehát senki számára nincsen lehetetlen, csak hálásnak kell lenni, és hinni kell magunkban. Tehát hinni kell abban, hogy tud sikerülni, merni kell nagyokat álmodni. És lényegében szerintem a klip is nagyon jól tükrözi a dal mondani valóját, úgyhogy nagyon örülök, hogy így sikerült. Köszönöm szépen!